Így mulat egy magyar úr, hallod? Jó van, ez nem lesz. Az a lovat töltőpálika, mit kihoz belőle? Kész. Fölakik a Matador oldalára, bazzeg. Ez minden a képről adni, igyek el. Tudtam, mi volt, ami rög. Azt mondja neki! Az tényleg nagy. Nincs valami állvány van. Röhög, ne röhög, tedd ide az a izére, nem kell az a beukló blasztom, ezt oda ragasztok a vashoz. Boly, nem mozogjál, mert nem tudok. Följött, hogy neki. Te látod, hogy mit veszünk? Ó, ez kész. Ennyi lesz, igen. Te! Igen, köszönöm! Online vagyok! Most fishing? A YouTube-on gyerek! Várj, egy szervet az idején a mondjuk. Ez nagyon kész van. Véletlenül egy támolj. Várj a kocsit is! Várj